Azt mondja egy jogászcsoport, hogy megvan a bajok gyökere a devizahiteleknél. Újabb ellentmondásra mutattak rá a devizahitelesek ügyével foglalkozók, Cirmes György ügyvéd és jogásztársai a bankok hitelezési gyakorlatával kapcsolatban. Felhívták a figyelmet arra, hogy a polgári törvénykönyv egyik jogszabálya szerint a deviza alapú szerződéseknél a bankok forint összeget folyósítanak, ezért a külföldi deviza csak úgynevezett nyilvántartási eszközt jelent. Vagyis, mivel a bank nem devizát ad kölcsön, hanem forintot, ezért az árfolyamváltozás a tőkét nem befolyásolhatja. Mint mondták, ha a kölcsön folyósítása és a törlesztés is devizában történne, de az adós nem rendelkezne ilyen pénzzel, a befizetések esetében valóban viselné az árfolyamváltozás terhét, mivel az aznapi forint árfolyamon kellene beszereznie a törlesztéshez szükséges devizát. Itt azonban nem erről van szó. A fentiek miatt az árfolyamváltozás áthárítására a bankoknak tehát nincs joguk, mondják a jogászok. Ezért az utólag történt tőkeemelkedés és törlesztő részletemelkedés összege vagy visszajár az adósnak, vagy be kell számítani a fennmaradó törlesztő részletekbe. Dr. Cirmes György és ügyvédtársai egy másik jogsértést is felfedeztek. Ha a bankok valóban devizában folyósítanák a hitelt, egy kormányhatározat szerint az árfolyamingadozási sáv akkor is legfeljebb 15% lehetne. Amivel ezt a bankok eltitkolták, a 2003. június 5 és 2008. február 25-e között kötött szerződéseknél a dokumentumok vonatkozó részei és következményei érvénytelennek tekintendők, ahogy azok az árfolyamkockázati nyilatkozatok is, amelyekbe nem volt beépítve a fenti korlátozás. Köszöntöm a stúdióban dr. Cirmes György ügyvédet. Ügyvéd úr, jó estét kívánok! Megtalálták-e valóban a bajok gyökerét, és fordítható-e ez egyáltalán olyan irányba, hogy a devizahitelesek visszafizetési kötelezettségeit enyhítse a jövőben? Úgy érzem, hogy 4 évi munkánk után, beleértve 2 kollégámat, Kis Gabriela és Bokor Ferenc ügyvédeket, talán most elértünk egy minőségi fordulóponthoz. A bölcsek kövéhez. A bölcs szó az túlzás, de úgy érezzük, hogy valahol talán fordulópontot jelenthet, feltételezve a tisztességes bírói eljárást, amiben rendületlenül hiszek. Igen, nézzük akkor a tényeket. Igen. Tehát célszerűnek tartom, bár itt összefoglaltuk ennek a lényegét, hogy akkor megismételje, hogy mi az, amit hibát, sőt ennél talán többet szándékos dolgot elkövettek. Igen, tehát kezdjük az egyszerűbbel, azzal a bevezetéssel kezdeném, hogy itt vita van arról, hogy ezek az úgynevezett deviza alapú szerződések, azok devizaszerződések, vagy forint szerződések deviza nyilvántartás mellett. Mi úgy gondoljuk, hogy körbevettük a tisztelt ellenfelet azzal, hogy mind a 2 esetre megtaláltuk szerintünk az esetleges megoldást. Az eddigi 4 év egyéb munkái után, nevezetesen, ha a deviza szerződésnek tekintjük, tehát nem vitatjuk a banknak azt az álláspontját, hogy ez nem forintban van, akkor gyakorlatilag a bank nem tájékoztatta az ügyfeleket arról, hogy a deviza árfolyam ingadozás maximálva volt 5 éven vagy 6 éven keresztül, 2003. júniusától 2008. februárjáig. Ez azt jelenti, hogy a deviza középárfolyamhoz képest a jogszabály nem engedte meg a plusz-minusz 15%-osnál több eltérést. Ez volt egy limit. Így van, és erről nem tájékoztatta az ügyfeleket. Ezt mi írta elő? Kormányhatározat? Igen. És ugye olyan árfolyam kockázati nyilatkozatokat írtak alá az ügyfelekkel, illetve hát maga a szerződés olyat tartalmaz, ahol nem volt ez leírva, hogy maximum mennyit vállalhat. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy azon szerződéseknél, amelyek ebbe az időszakba beletartoznak, meg kell nézni a szerződéseknek a szövegét, hogy tartalmazza, hiszen fel kellett volna tüntetni. Az eddigi tapasztalatunk szerint, ami körülbelül 20-30 banknak a szerződéseit, mi nem találkoztunk ilyennel. Peresíthető ez? Igen, hát ugye... Vonatkozó jogszabályt beviszik. Hogyne, természetesen. Gyakorlatilag, mivel ezt csak most találtuk meg, és ráadásul ugye ez gyakorlatilag kevésbé jogászi dolog is, inkább egy kicsit pénzügyi is, de most találtuk meg, tehát a folyó ügyeinkben mi már ezt betettük pótólag, de ugye nincs rá még bírósági döntés. A pénzügyminisztert kellett volna megkérdezni abból az időből, hogy mire emlékszik. Hát vagy esetleg a banknak tudnia kellett volna esetleg erről. Ugye? Na most ugye ennek az a következménye ebben a szituációban, ha
ha devizaszerződésről beszélünk, hogy gyakorlatilag az a rész, ami felé esik, fölött esik, az annyi, mintha nem is lenne, azaz a szerződés. Nem jár magyarán. Így van, a szerződés tekintben semmis, és azt vagy vissza kell fizetni, vagy beszámítják a jövendő tartozásba. Na ez az egyik rész, hogyha elismerjük azt, hogy devizaszerződés. Igen. A másik, A másik, ami a körbevételnek a másik oldalát jelenti, mi azt az elvet valljuk, hogy ezek az úgynevezett devizalapú szerződések, ezek forinthitel szerződések devizában nyilvántartva. Erre ki tud egyébként választ adni, pénzügyminiszter? Azt kell megkérdezni? Nem, hát meg kell nézni a jogszabályt. Az én olvasatomban, vagy a mi olvasatunkban, itt a pár kollégámra gondolok, ugye a devizaszerződés az, amit devizában utalnak, igen, megkapja a folyószámlára az adós, és devizában fizet. Értem. A devizalapú szerződés az akkor, mikor a szerződések zömét kötötték, még nem is ismerte ezt a fogalmat a pénzintézeti törvény, ezt valamikor 2009 vagy 2010-ben hozták be. Gyakorlatilag itt viszont amit felfedeztünk, az egy hihetetlen dolog, először nem is akartuk elhinni, hogy miről van szó. Arról van szó, tehát amikor azt mondjuk, hogy a forinthitel devizában van nyilvántartva, akkor a bank fordítva számolja el a dolgokat, mint hogy a jogszabály előírja. Mert a jogszabály azt mondja pontosabban, forinthitel szerződésnél, hogyha a szerződés kötéskor mondjuk 100 forint per svájci frankon számoljuk el, hogy mennyi devizában legyen nyilvántartva, a 10 milliót elosztjuk 100-zal, az 100 000 svájci frank. Ha megváltozik az árfolyam, mondjuk duplájára emelkedik, és még mindig a jogszabályi célt nézzük, akkor ugye, ha 200 forint a svájci frank árfolyama, akkor a 10 milliót elosztjuk 200-zal, kijön 50 000 svájci frank. Jobban jár? Nem. Az a lényege, és talán éppen ez a gond, ami nehezebben érthető, hogy a jogszabály célja, hogyha már az ügyfelek abban állapodnak meg, hogy a forint hitelt azt devizában tartják nyilván, hogy az mindig megőrizze az érték arányosságát, mint amikor megkötötték. Tehát az a lényeg, hogy 10 millió forintot, hogyha akkor 100 forinttal számoltam, akkor 100 000 svájci frank fejezte ki, de ha felment az árfolyam, akkor vagy hogyha lement az árfolyam, akkor sokkal kevesebb. A lényeg az, hogy egyenérték. A bank ezzel szemben teljesen másképp számol. A képlet szerint az első adat, amikor a szerződésnél mondjuk 100 forint per árfolyammal számolunk, ugyanazt mondja, hogy 100 000 svájci frank. Igen ám, de utána a következő lépés, amikor 200 forintra emelkedik az árfolyam, akkor már nem elosztja a 10 milliót 200-zal, hanem a 100 000 svájci frankot beszorozza 200-zal, és így jön ki a dupla tőke. Ügyvéd úr. 20 millió. De tegyük akkor most hozzá azt, hogy ez tulajdonképpen matematikának látszik, de egyébként jogi mögöttes jogi dolog. Ez azt jelenti, hogy akkor ezzel a folyamatban lévő pereket, vagy új pereket indítanak? Nálunk ez minden, ez ugye gyakorlatilag ez is körülbelül 2-3 hete jöttünk rá, ha szabad így mondani. Egyrészt a folyóügyekbe ezt becsatoltuk, és az új perekben ezt természetesen mondjuk úgy, hogy vezérérvként fogjuk használni. Na, hát akkor bíró legyen a talpán, vagy matematikus, aki mondja. Én úgy gondolom, hogy ez annyira egyértelmű, legalábbis például, amikor nem közölték, hogy ott nehéz lesz mást mondani, szerintem. Köszönöm szépen, hogy befáradt a stúdióba.